Természetesen. De hát még egyszer mondom, különösen rövid távon igaz ez, hogy a startnál mindenkinek nagyon igyekeznie kell, hiszen jóval kevesebb a lehetőség egy javításra. Például a 3-as vizsgázónak ez az ugrás alig, hanem a jó szereplésébe kerül. Majd nézzük, hogy hogyan sikerül végül is az indítás. A 4-es Ürügyein kapta el legjobban a startot, hát annyit azért engedtessenek meg elmondani, hogy repülő start és az első és az utolsó között most nem számítva a hibázó vizsgázót. Bizony 60 méter a különbség, ez azért sok. Nas közben Szerető átvette a vezetést, Szerető és Ürügyeink az első két helyen, nagyon jól van versenyben Pálca, és a kedvezőtlen startszáma ellenére nagyon ügyesen ott az élbolyba kormányozta lovát Nagyvári Andrea, a 11-es tiroli hölgyről van tehát szó. Nos, Szerető egyelőre legalábbis biztosan tartja vezető pozícióját, Ürügyeink, Pálca, tiroli hölgy az, akik legközelebb járnak hozzá, de jól van versenyben Krisovot, bent a barrieren Piccolo és Fürgen szedegeti lábait. Úgy tűnik tiroli hölgy jön legnagyobb lendülettel, aki megpróbál tiroli hölgyen Nagyvári Andrea minél közelebb kerülni, az olyan 10 méteres lukat szakító Szeretőhöz. Szerető biztosan vezet, Szerető és tiroli hölgy az első két helyen, mögöttük jó pozícióban versenyez Ürügyeink, a háttérből Pálca, valamint Krisov színei látszanak még viszonylag közel. Szerető egyelőre biztosan tartja vezető pozícióját, bár igaz, ami igaz, tiroli hölgy szinte lépésről lépésre, csak centiméterekkel is, de közelít hozzá. Úgy tűnik, hogy most Szeretővel is egy kicsit gyorsított Hönig Henrik, Szerető és tiroli hölgy, de aki igazán jön, az valóban tiroli hölgy. Itt az eredményjelző tájékán már úttól is ért az eddig biztosan vezető Szeretőt, és a istáló kanyarig minden bizonnyal le is tud neki csukni, így is történt. Tiroli hölgy átvette a vezetést, tiroli hölgy vezet, a háttérből pedig Krisov próbál minél közelebb fölzárkózni hozzá, és nagyon-nagyon ügyesen hajtotta a 4-es Ürügyeinket, Pap Kálmán ott bent a barrieren tudott csatlakozni, és egyelőre tartja harmadik helyét. Tiroli hölgy vezetésével érkezik meg a mezőny a célegyenesben, tiroli hölgy, Krisov bent a barrieren, Ürügyeink, ő mellette szorosan ott van a 8-as Pálca, Piccolo pillanatban elfáradt, hibázott, ő tehát mindenképpen kiesett már a versenyből. A 11-es tiroli hölgy útban a biztos győzelem felé, tiroli hölgy biztos elsőknek tűnik, bent a barrieren Ürügyeink jön hozzá, nagyon-nagyon jól versenyez Krisov, és óriási lendülettel érkezik Pálca is tiroli hölgy, Ürügyeink és Pálcából lett tiroli hölgy, Pálca és Ürügyeink, befutási sorrend, ami azt jelenti, hogy 11-es, 8-as, 4-es a negyedik futam befutási sorrendje, amit majd az ismétlés, a lassítás igazol majd.